Báthory Erzsébet talán nem kétséges, hogy a magyar történelem egyik legellentmondásosabb mítoszokkal rendelkező személye, akit az utóbbi években még a nemzetközi média is felkapott. Ez nem is véletlen. Erzsébet ugyanis az a magyar grófnő volt, akinek életében is az emberek életére törő mítikus lények a vámpírok rémtetteivel azonosították azt a sok vádat, amivel terhelték a lelkét. Úgy tartották róla, hogy a fiatal lányok vérében fürdött, hogy fiatalon tartsa magát. Ebben a videóban most megtudhatjátok róla az igazat. Tartsatok velem! Ecsedi Báthory Erzsébet Nyírbátorban született 1560. augusztus 7-én. A történelmi Báthory család ecsedi ágának a tagja volt. Édesapja Ecsedi Báthory György volt, akit Erzsébet 10 éves korában veszített el. Édesanyja pedig Somlyói Báthory Anna, akinek testvére Báthory István erdélyi fejedelem volt, aki mellette lengyel királyként is uralkodott. Erzsébet az Ecsedi vár kastélyában nőtt fel, 11 éves volt, amikor eljegyezte őt a nála 5 évvel idősebb gróf Nádasdy Ferenc, a későbbi fekete békként elhíresült magyar főúr. 1575-ben házasodtak össze. A szertartásra még első Miksa magyar király is hivatalos volt, azonban az odaúton leselkedő veszélytől tartva az uralkodó végül nem jelent meg. Nádasdy Ferenc a kedvesének a Csejtei kastélyt és a hozzátartozó 12 falut adta nász ajándékba. Erzsébet a férjével Sárvárra költözött, ugyanis a vár Nádasdy keze alá tartozott. Onnantól nem sokára átköltözött a Csejtei kastélyba, és az ideje nagy részét magányosan töltötte közös gyermekeik felnevelésével, miközben Nádasdy a törökök ellen vívott harcokkal volt elfoglalva. Báthory Erzsébet mérhetetlen önzetlenségéről és segítőkészségéről tett tanúbizonyságot ebben az időszakban, ugyanis a törökök által feldúlt és felégetett falvak elmenekült lakóit befogadta, és pártfogásába vette a török rajtaütések során megözvegyült, kifosztott és megerőszakolt asszonyokat, lányokat. 1603 őszén Nádasdy Ferenc egy Buda mellett vívott csatából már betegen tért haza, és 1604. január 4-én tragikus hirtelenséggel elhunyt. Házasságukból 6 gyermek született, akik közül Annát és Katalint Erzsébet még özvegysége kezdetén kiházasította. A történészek, kutatók többsége a fekete bék halálának időpontjától számítja azt az időszakot, amikor Erzsébetet különféle vádak érik, miszerint embereket kínoz és öl a saját szórakoztatására. A valóság ezzel szemben az, hogy Báthory Erzsébetet már 1602-ben megvádolták ilyen szörnyű tettel, nem is akárkik. Protestáns lelkészek. Alapvetően a korszakra jellemző volt az a felfogás, hogy a lelkészek a törököket Isten büntetéseként értelmezték. Ha valami nagyobb tragédia érte a közvetlen környezetüket, akkor a bűnt és a gonoszságot a saját közösségükön belül kezdték keresni, mint magyarázatot arra, hogy nagyobb büntetés érte őket még a törököknél is. Magyari István, a Nádasdy birtok evangélikus lelkésze 1602-ben például kijelentette, hogy a romlásnak nem Luther az oka, hanem az a gonoszság, ami köztünk van. Erről azért beszélt így, mert a Nádasdy birtok területveszteséget és jelentős kárt szenvedett el a 15 éves háború alatt, valamint Magyari felfigyelt a birtokon élő emberek között valamilyen szokatlan helyzetre. Ez a szemlélet 1605 körül kezd felerősödni majd, amikor Magyarosi János és Jánosi Gergely gyakran összejártak tanakodni Magyari István lelkésszel, hogy tenni tudjanak valamit bizonyos ügyekkel kapcsolatban. A fennmaradt forrás alapján nem derül ki, hogy milyen ügyekre gondoltak a szervezkedők, de annyi bizonyos, hogy a lelkész még abban az évben elhunyt. A Sárvár környékén tevékenykedő prédikátorok 1602-ben már szervezkedni kívántak Báthory Erzsébet és vélt bűntársa ellen. Magyari István evangélikus lelkész 1602. márciusában Nagyszenken járt, ahol megkérte Zvonarics Mihályt, hogy a keresztúri prédikátornak írjon egy levelet, amiben kikéri a véleményét egy kényes kérdésben. Mégpedig, hogy a közelgő húsvéti ünnepen engedjék-e úrvacsorához azt a nőt, aki Báthory Erzsébetet segíti abban, hogy embereket kínozzon. A levélben név szerint nem említik meg, de későbbi iratokból sejthető, hogy Darvolja Annáról van szó. A Magyari által iratott levélben az is kiderül, hogy Nádasdy Ferenc és feleségével kapcsolatban az evangélikus esperesek már korábban határoztak a megbüntetésükről, mert zsarnoki módon kegyetlenkedtek birtokaikon. Ebben a kérdésben a levelet megválaszoló esperesek igazat adtak Magyarinak, sőt a források arról tanúskodnak, hogy Báthory Erzsébetet egyházilag megintették,
mégpedig egy prédikációval egybekötve. Vagyis Nádasdy feleségét a hívek előtt alázták meg azért, mert a birtokokon élő jobbágyokkal, szolgákkal szemben kegyetlenkedni merészelt. Az intés még 1605 előtt történhetett, és nagy valószínűséggel akkor, amikor Nádasdy Ferenc még élt, ráadásul Bécsben tartózkodott, így a magyar főurat ilyen megintés nem érte, de valószínűleg tudtán kívül került sor a felesége nyilvános megfedésére. Zvonarics tanúvallomása viszont arról számol be, hogy a megfedés 4 szem közt zajlott, ennek ellenére Nádasdy, mikor megtudta, nagyon megharagudott magyari esperesre. Feltételezhető csupán, hogy Nádasdy és feleségének nyilvános megintése csupán tervben volt, azonban csak Erzsébetet vették meg a tetteiért. Minden esetre fontosnak tartom kihangsúlyozni, hogy a 17. században teljesen hétköznapi dolognak számított, ha egy uradalomban a szolgákat testi fenyítéssel büntették, sőt a haláleset sem volt ritka dolog. Ám a lelkészeket mégis az aggaszthatta, hogy nem elég, hogy meggyűlik a baja az uradalomnak a törökökkel, nem elég, hogy veszteség éri őket a 15 éves háború miatt vagy a bocskai felkelés miatt, de mellette Erzsébet fenyíti a szolgákat, és nem ritka az sem, hogy rejtélyes körülmények között halnak meg emberek a nádasdy birtokon. Ez a fajta rossz hírkeltés volt az alapja annak, hogy Thurzó György nádor, aki oldalági rokonságban állt Erzsébettel, azon aggódott, hogy a pletykák kényelmetlen helyzetbe hozhatják őt is a pozíciójában. Az a rossz hír terjedt, miszerint Báthori Erzsébet udvarában rejtélyes körülmények között halnak meg sorban a fiatal szolgálólányok, és vélhetően a grófnő öleti meg őket. Thurzó György nádor 1610 márciusában ezért vizsgálatot indított az ügyben. Felvették több ember tanúvallomását, még Erzsébet vejeit is beidézték, majd 1610. december 29-én Thurzó György az embereivel a Csejtei várban fogták el Erzsébetet. Ez a magyar nemesek körében hatalmas felháborodást váltott ki. Nemest ugyanis idézés nélkül nem lehetett bezárni. Ha a vétkes nemesi származású volt, akkor is csak a bíróság marasztalhatta el a tettéért. Báthori Erzsébet esetében Thurzó György fittyet hányt a törvényre. A magyar nemesség nem is a bezáratásán háborodott fel, hanem azon, hogy semmibe veszik a nemesi jogot. II. Mátyás magyar király is külön figyelmeztette a nádort, hogy ne feszegesse a határokat. A vizsgálat során viszont a kezdeti lelkesedés ellenére nagyon sokan kihátráltak Erzsébet meghurcoltatásából, amikor kiderült, hogy az özvegyasszony valamennyi birtokát a gyermekeire íratta, vagyis peres eljárás során nem tudnak semmilyen vagyont sem elkobozni tőle. Ez is lehetett az oka, hogy nem lett Báthori Erzsébet ügyéből bírósági eljárás. Fogsága alatt az egyik rossz hírét keltő evangélikus lelkész, Ponikénusz János látogatta meg a Csejtei várban. Ő vádolta meg elsőként Erzsébetet boszorkánysággal és a lányok meggyilkolásával. Ez az ember erősen hitt a boszorkányok létezésében, és meglehetősen problémás alak volt. Olyannyira, hogy még a híveivel is rengeteg konfliktusa volt. A tőle kapott levelek után Thurzó György pedig már a személyesen megismert lelkész nem tudta komolyan venni, hiszen itt ébredt rá arra, hogy a szárnyra kelt pletyka nem lesz jó alapja feltétlen annak, hogy Erzsébetet félreállítsák és a vagyonát is elkobozzák. A fennmaradt források alapján 4 bizalmas személy dolgozott Erzsébet körül, akik tanúskodni tudtak volna az ártatlanságáról. Az egyik egy nemes asszony volt, Benicki Kata, aki mosónőként dolgozott a várudvarban. A másik 2 nő közül az egyik vénasszony volt, aki az udvarban dolgozó nőket felügyelte, a másik pedig köznépből való szolga volt egy fiúval, akit Fickónak hívtak a források. Benicki Kata kivételével a 2 nőt és a fiút azonnal kivégezték a letartóztatás első hetében. Thurzó Benickit a nemesi származása miatt nem merte kivégeztetni, azonban rejtélyes módon eltűnt, miután kihallgatták. Vagyis Erzsébet koronatanúi az eljárás alatt eltűntek a képből, a többi, több mint 300 felvett vallomás pedig abból állt, hogy a tanúk nem tudnak semmiről. Thurzóék, amikor elfogták Erzsébetet, a grófnő éppen vacsorázott a kastélyában, valamint ezzel egy időben a beszámolók szerint több szolgát is előkészítettek kínzásra, valamint kivégzésre, akik mint koronatanúk egyébként tanúskodhattak volna Báthori Erzsébet ellen. Thurzóék mégis elsiklottak valamiért ezen a késztényen. Vélhetően azért, mert nem voltak ilyen emberek. A nyomozás 3 éven át tartott, aminek 3 szakasza volt. Az első alkalommal nem találtak semmi konkrétat, a második alkalommal erőszakkal szedtek ki vallomásokat a birtokon élőkből, hogy hallottak pletykákat Erzsébetről, a harmadik alkalommal pedig már részletes leírást gyűjtöttek az özvegyasszony kegyetlenkedéseiről. Az ügy végül soha nem került bíróság elé, ugyanis az sem derült ki a fennmaradt forrásokból, hogy mit akartak végül is rábizonyítani. Összesen 307 tanúvallomás maradt fenn az ügyből, amiben szó esik arról, miszerint az áldozatok szinte mind nők és a vérüket fogyasztotta, vagy abban fürdött,
kínoszta, bántotta őket, vagy éppen boszorkányságot követett el ellenük. Az való igaz, hogy Báthory Erzsébet, mint ahogy a legtöbb nemesi származású magyar asszony, értett a gyógynövényekhez, hiszen a betegségek kezelésében jártasnak kellett lennie feleségként. Erzsébetre inkább az volt a jellemző, hogy a megbetegedett szolgálókat, az udvarban élőket igyekezte kisegíteni mindenféle kórból. Csupán feltételezhető, hogy Thurzó György nádor kívánta félreállítani a grófnőt a kellemetlen pletykák miatt, hogy ne csorbítsa vele a saját nevét, mint rokona. Valamint az is valószínűsíthető, hogy a megözvegyült nemesasszony vagyonát, birtokait akarták megkaparintani, és Erzsébet rossz híre ürügyül szolgált arra, hogy egyáltalán a nádor még a saját hatalmával is visszaélve fogságban tartsa őt. Hiszen Nádasdy Ferenc, a Fekete Bég volt a királyi Magyarország akkori legnagyobb földbirtokokkal rendelkező egyik főúra. Az ügyben vád soha nem született. Báthory Erzsébet a saját várának fogja lett, és azt nem hagyhatta el. Az épületen belül szabadon közlekedhetett, még vendégeket is fogadhatott. Végül itt is hunyt el 1614. augusztus 21-én, 54 évesen. A Báthory Erzsébet elleni per gyakorlatilag koncepciós per volt, amit Thurzó György makacs természete miatt második Mátyás magyar király csak azért szorgalmazott, hogy a botrány mielőbb véget érjen és a magyar nemesség elcsituljon. Tényleges tárgyalás nem volt, ítélet sem született az ügyben. A vádlók 5 embert nyilvánítottak Erzsébet bűntársának, valamint a 307 tanúvallomásból szinte valamennyi állítást, ami a grófnő bűnösségét igazolta, késztényként kezelték. Köztük azt, hogy közel 600 nő megöléséért felelős. A hamis vádak összeállítását sürgető második Mátyásnak is érdeke lehetett ennek a koncepciós eljárásnak a lebonyolításában, bármennyire is nem helyeselte a nádor intézkedését, hiszen a Bethlen és a Nádasdy családok messze nagyobb vagyonnal és birtokokkal rendelkeztek, mint az akkori Habsburg udvar. A per konfliktus helyzetét az is erősítette, hogy a grófnő unokatestvére Báthory Gábor erdélyi fejedelem volt, aki nem ápolt éppen jó viszonyt a bécsiekkel. Az a tévhit, miszerint Báthory Erzsébetet vád érte, és hogy amiket a vallomásokban lehetett olvasni tényleg elkövetett, azokat 100 évvel később találta ki egy Turóczy László nevű jezsuita szerzetes, aki útikönyvet adott ki a 18. századi Magyar Királyságról 1729-ben. Csejte leírásánál Báthory Erzsébetről egy általa kreált, kitalált történetet írt, amit az elolvasott tanúvallomások alapján készténynek gondolva jegyzett le a rekatolizáció szellemében. Leírta, hogy mivel Báthory Erzsébet evangélikus volt és nem katolikus, azért uralkodott el rajta egy vérengző viselkedés. Az persze mellékes, hogy habár a nádasdy uradalom lakói evangélikusok voltak, de Báthory Erzsébet református volt élete végéig. Ez a történet Turóczy könyvének első változatában volt elérhető, a második és a harmadik kiadásban már ezeket a lódításokat kivették, ám addigra a leírt történet szárnyra kelt, és riogató történetként nagy népszerűségnek örvendett. Bél Mátyás írásában is megjelent ez a történet, ezzel pedig megalkották Báthory Erzsébet vérengző irodalmi alakját, aki szolgáló lányainak, szűzlányoknak a vérében fürdik, hogy megszépüljön, esetleg fiatal maradjon tőle. Ezt az 1800-as évek elején átvette Mennyánszky Alajos a saját úti könyvében, és egy horror történetté alakította a cselekményt, amiből megalkotta minden idők legsötétebb történelmi mítoszát, de Mikszáth Kálmán is bemutatta a vérben fürdő alakját Csejte vár és asszonya című elbeszélésében 1886-ban. Rengeteg irodalmi alkotásban, zenében, filmben, videójátékban felbukkan a legkülönfélébb feldolgozásban Báthory Erzsébet története a mai napig. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó, hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!